Ez itt... De miért nem tudjam mondani? Ez itt a Vestik TV. Megkérdeztük az itt tanuló diákokat, hogy miért jó ide járni. Pedig most... Mit nevettél? Na, Misike, te se Én nevettem a fába. Misike, ne nevessél. Jó. Na. Nem válszom volna. Sose végzünk. Ez itt a Vestik TV. Megkérdeztük az itt tanuló diákokat, hogy miért jó ide járni. Azért, mert Nyíregyháza legzöldebb részén, még egyszer. Igen. Ugye folytassad. Azért. Ja, azért, mert Nyíregyháza legzöldebb részén, örökösföld szélén található. Friss levegő, jó környezet, és a második emeletről akár az egész város is látható. Sikerült találnunk. Meg lehet várni. Tudjam, hogy hol járunk. Ha. De akkor kezdem, amikor piros lámpa ég. Ez itt a Vestik TV. Megkérdeztük az itt tanuló diákokat, hogy miért a vés. Miért a véslit választották? Pont ne ővelnék meg amúgy is. Miért nem? Ez itt a Vestik TV. Megkérdeztük a... Jó, megkérdeztük a Vestiket. Na, Jó. ez itt a Vestik TV. Megkérdeztük az itt tanuló diákokat, hogy miért a Vestik a legjobb iskola. Azért, mert Nyíregyháza legzöldebb részén, örökösföld szélén található. Friss levegő, jó környezet. És a második emeletről akár az egész város látható. Nézés lett zoomos. De hogy kell kimondani ezt a nevet? Veszig, Westside. Na igen, ez sokak számára kimondhatatlan, kiejthetetlen. Egyébként egy nyíregyházi tudósról kapta a nevét, aki ezt a nyírségi szikes talajt próbálta termőföldé alakítani. De ha valaki nem tudja kimondani ezt, akkor nyugodtan hívhatja az iskolát Lecsónak. Szerinted miért a Vestik a legjobb iskola? Hogyan kell kiejteni? Igen, de mégis hogyan kell kiejteni ezt a nevet? Itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy miért a Vestik szerintük a legjobb iskola. De először is, hogy kell kimondani ezt a nevet? De ezt nem nekem mondod. Westside. Hát mondja azt, hogy... Itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy szerintük miért a Vestik a legjobb iskola a városban. Hát ez szerintem sok volt a... Itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy szerintük miért a Vestik a legjobb iskola a városban. Először is, hogy kell kiejteni ezt a nevet? Lassabban, lánzambítani. Lassabban. Itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy szerintük miért a Vestik a legjobb iskola a városban. Ja, mit kell kérdezni? Ha nevet ég. De először is. Na. Itt a Vestik TV. De most ne semmilyen hangot áll, mert így nem lehet felvenni. Na, rajta. Itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy szerintük miért az a legjobb iskola a városban. De nem ezt kérdezzük. De először is. Ez itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy szerintük miért ez a legjobb iskola a városban. Igen. Na, tehát ne kívül. Ma közel járunk. Közel járunk. Ez itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy szerintük miért ez a legjobb iskola a városban. Először is, hogy kell kiejteni ezt a nevet? Veszig, Westside. Na igen, ez sokak számára kiejthetetlen vagy leírhatatlan. Egyébként egy nyíregyházi tudósról kapta a nevét, aki a nyírségi szikes talajt termőföldé kívánta alakítani. Aki esetleg nem tudná kiejteni ezt a szót, az nyugodtan nevezheti az iskolát Lecsónak. Let's go. Itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy szerintük miért az a legjobb iskola a városban. Először is, hogy kell kiejteni? Itt a Vestik TV. Megkérdeztük a vestikes diákokat, hogy szerintük miért az a legjobb iskola a városban. Először is, hogy kell kimondani ezt a nevet?
Veszig, Westside. Na igen, ez sokak számára kiejthetetlen vagy leírhatatlan. Egyébként egy nyíregyházi tudósról kapta a nevét, aki a nyírségi szikes talajt termőföldé kívánt alakítani. De az, aki nem tudja kiejteni az iskola nevét, az nyugodtan szólj. Mi fatya? Ez volt az eddig. Sikerült? Ez úgyse lesz. De azért már vesz. Hogy lett? És ez most jó. Tudom. Kicsit tudja felfegélni. Ja, ez... Nyíregyházi tudósról kapta a nevét, aki a nyírségi szikes talajt termőföldé kívánt alakítani. De az, aki nem tudja kiejteni az iskola nevét, az nyugodtan hívhatja Lecsónak. Azért bakra nem érek venni. De szerinted mégis miért jó ide járni? Azért, mert Nyíregyháza egyik legzöldebb részén örökös föld szélén található. Friss levegő, jó környezet és a város akár a második emeletről teljesen beláthatjuk. És nem utolsó sorban versenyképes szakmákat tanultunk. És be tudnál nekünk ezeket mutatni? Szar volt, úgy nagyon szar. Nem, hagyd menjen. Még egyszer. És be tudnál nekünk mutatni ezeket a szakmákat? Persze, kezdjük is el a hentesekkel. Ez az a szakma, ahová csak is fiúk jelentkeznek, de ők mind kitartásban, mind erőben. Több öbbet is kitesznek, jó? Oké. És be tudnál nekünk mutatni ezeket a szakmákat? Persze, kezdjük is el a hentesekkel. Ez az a szakma, ahová csak is fiúk jelentkeznek, de ők mind erőben, mind kitartásban több emberrel is felérnek. Ha körbenézünk az iskola folyosóin, könnyedén felismerhetjük őket délceg alkotokról és járásokról. Vess észre, jó? Aha. Most következzenek a pékek. Itt már vegyesebb a társaság, vannak fiúk, lányok, és vannak pékek is, akik akkor is hagyják fejfedőket, hogyha elméleti oktatáson vannak. Egyet viszont nem értek. Ha olyan finomokat tudnak sütni, akkor miért olyan karcsú az összes pék? Hát valószínűleg diétás kenyeret sütnek. Ezt nem elmondottam. Hatásszünet. Most következzenek a pékek. Itt már vegyesebb a társaság, vannak fiúk, lányok, és vannak köztük pékek is, akik akkor is hagyják felfedőket, hogyha elméleti oktatáson vannak. Viszont egy valamit nem értek. Ha egyszer olyan finomokat tudnak sütni, akkor hogy ilyen karcsú az összes pék? Talán diétás kenyeret sütnek? Érthetetlen. Figyelem, modellek! Ha esetleg nincsen munkátok, várjátok a Veszcsiben a pékszakma. Figyelem, modellek! Ha esetleg nincsen állásotok, biztos munka vár rátok, mit beszélek, de hülye vagyok. Még egyszer! Figyelem, modellek! Ha esetleg nincs állásotok, vár rátok a Veszcsiben a pékszakma. Figyelem! Modelleknek ajánlom! Ha nincsen munkátok, vár rátok a Veszcsiben a pékszakma. És ott van még a legkeményebb szak, nem baj, menni Gyorsabban. És ott van még a legkeményebb szakma, a pékcukra. Hát basszus, a PC. A 10 perc lesz belőle. Na. 15. Oké. PC. Jó. Jó. Majd tessék, hogy inteni. Jó, megy folyamatosan. Megy folyamatosan. Jó. És ott van még a legkeményebb szakma, a PC, amit nem a számítógépet jelenti, hanem a pékcukrás szakmát. Ide járnak a legcsinosabb lányok és a legvagányabb srácok, akik már rengeteg díjat elhoztak különböző versenyekről, elrontottam. De az belefért volna. Ott van még a legkeményebb szakma, a PC, ami itt nem számítógépet jelent, hanem a pékcukrás szakmát. Ide járnak a legcsinosabb lányok és legvagányabb srácok, akik különböző szakmai versenyekről, remek művékkel már rengeteg díjat elhoztak. És szakközépiskolások nem is járnak ide?
Dehogy nem, csak ők azok, akiket kevésszer láthatunk, mert még szünetben is a biológia könyvet bújják, hogy a számítógép előtt ülnek. Ennyit iskolákról. Még mondhatnám, hogy milyen sok sportrendezvény van a tornatermünkben, vagy hogy milyen sok jó koncertet hallhatunk a kiváló akusztikájú aulánkban, vagy hogy milyen tuti szokott lenni a Vescsikét, de mi vescsikesek szerények vagyunk, és tudjuk, hogy a mi iskolánk a legjobb a városban. Hajrá, Vescsik! De amúgy tényleg, hát, amikor az ember kamerára mond valamit, az sokkal frusztráló.